van. Faszom. Vigyázz, itt van a domb alatt egy... Itt a domb alatt. Hát majdnem. De inkább ne erőltesd. Négy. Hát bepróbálom, csak ide lőnek folyamatosan. Egység már ott van a végén, onnan húzott közel. Várj egy picit, Zoli. Még egyszer lőtek. Egyet megint elkaptam. Come on. Oh. Oh.
Srácok, küldjetek erősítést, itt találtunk kokillálóban van az egyik, akit be kell vinnünk. Hallottátok? Küldjetek erősítést. Ide a kokillához azonnal. Jó? Kurva. Iszik is.
kilőttem, bal oldalit. Nem mondod, hogy ez nem volt meg. Na mindegy, leszarom. Majd ha megadja. Gránát, vigyázzatok! Szép volt! Medik! Nem azok, ja, csak úgy kimész le. Maradj itt. Gyere vissza. Szép. Megvan! Vigyázzatok, melyik jobb oldalt. Ja, köszi. Igen. Talált. Hát faszomat, mi volt ez? 13? Az épülethez közelebb vannak szerintem. Fegyvert találat! Faszomat! Gyerünk tisztulj, mondd. Baszki. Vigyázz, ott van a... Ha megint? Nem is dobta a gránát. Hazudta.
Elment az épület felé. Ez az. 14 vagy 15. Nagyon vagytok a csorba. Oké. De ha meg volt, élőtt tovább. Basszam szület. Oké. Ah! A fasz. Hát, nyakam? Hogyan? Hozd meg! Gránát! Medi! Ez mi volt? Nem hallottad? Ahogy vettem kifele első, tőle kihúzta a szeget. Én, azért mondom. Baráti tűz, te nem haltál meg? Baráti. Sokan vagyunk már. Bocsánat, csak itt a fegyverem. Ja, jó. Menjünk. Mennyire látni be innen? Csak halottakat látok. Aha. Merre? Ez jó. Halottakat láttam. Nem tiszta halottakat láttam. Lépcsőn, sárga vagy ez? Ki van lőve? Figyelsz! Megvolt! Medik! Voltam! Fent vannak első elemek? Aha. Megvolt! Au. Nem kell merikálni. Safi hülye. Na. Rárá! Kurva életben mellé. Lejössz meg ki hagyja!
Ó, bazd meg. Egy van itt, nem? Nem egy volt? Egy élet van a sárgáknak, ugye? Igen. Akkor gyere. Ó! Az pattant biztosan. Fasz ruha. Már pirosak vannak szembe velünk amúgy. Ja. Piros! A ajtón kívül piros, tehát nem tudom, hogy belül még. Belül van, itt bal oldalt a harmadik lyuk vagy ajtó, mi az? Kiment onnan egy sárga. Egy P90-es ott volt. Szóljatok már arra nekik akkor. Ott van még, ott van. Ha ezt megtisztítottuk? Hát most mi volt? Jó, meg volt. Oké. Csaj, kilőtt. Próbálod. Bemegyek, látok. Pirosak vagyunk! Szembe piros! Szembe piros! Most itt vannak már fenn pirosok? Ne dugd ki a fegyvert! Tornádogránátom meg hol lett? Balra van kettő, balra kettő.
Egy ott van, egy meg ott, egy meg itt van. Igen, balra ott az van egy. Az meg is már minden a szar. Igen.